Dóra! Csízi! Szia, Dóra! Dóra! Szuper! Dóra! Dóra! Dóra, Dóra, kalandra fel! Dóra! Nagy felfedező vagy, Dóra, Dóra! Itt a csónak! Gyerünk hát! Ugorj! Ne add fel! Együtt mindig szép! Hey, hey! Tüttük Dóra, tüttük Dóra, tüttük Dóra, tüttük Dóra! Figyeld a rókát, mielőtt lopna! Ó, a Dóra, fedezd fel! Dóra! Mágnes picsájú! Sziasztok! Mágnes picsájú! Vagyok. én meg! Kecske! Szeretitek a puzzle-t? Macska! Mert én egyszerűen imádom. Ezt a puzzle-t találtuk. De nagy jampi vagy. Van kedvetek velünk együtt kirakni a puzzle-t? Nem, bazd meg. Szuper! Hello! Én vagyok a varázsló. I am the wizard. De képzeljétek, darabokra estem. Először a fejemet rakjátok a kirakósba. Na, hová való a fejem? De picsájába bele! Bizonyám. Oh, yes! Na és ez a darab hová való? Odaadunk bele a picsájába! Ez az. Yeah! Na és ezzel mi lesz? Very well. And this one? Hedi doáldodál szárkinak! Korrekt. Na és ez hová való? Abban a rohadt szapkával! Avval! Úgy van. And what about this one? Perfect. Thank you. One piece is still missing. Egy darab még mindig hiányzik belőlem. Na, melyik rész hiányzik? Ez a csoki fasz. A Csoki fasz. Jaj ne, eltűnt az én csodálatos varázs. Csoki fasz. Help me! Ez a csoki fasz. A csodálatos varázs Csoki fasz. eltűnt. Hiányzik. A Csoki fasz. nélkül varázsolni sem tudok. Ugye segítetek megkeresni a varázs? Csoki fasz. Nem. De figyelj csak, Dóra, azt sem tudjuk, hol keressük a varázs. Csoki faszom. Na, kitől kérünk segítséget, ha nem tudjuk, hol keressünk valamit? Szőke cigány! A térképtől. Ugye megnézitek a térképet, és megmondjátok, hol keressük a varázsló varázs. Csoki faszom. Csak annyit mondjatok, térkép. Mondjátok, hogy térkép. Kérlek, mondjátok ki. Térkép, csak kussolj már, te retardált varázsringyó. Ha van egy hely, ahová Szarsz. nézd meg, én vagyok az ész, Kecske. én a térkép, ó, a térkép, bármely helyet keresed, velem mindig megleled, mert én az Attila. én a térkép vagyok, én a térkép vagyok, én a térkép vagyok, én a térkép vagyok, Biztos már ismerik a pistát. vagyok, én a térkép vagyok, én a térkép vagyok, én a térkép. Tényleg, nézd, kecske van. Tudjátok, Dóra és Csizi segítenek megkeresni a varázsló csodálatos varázs. Csoki fasz. Hát, én tudom, hogy hol találhatják meg. Az bizony ott van, ahol a szivárvány végződik. De ahhoz, hogy eljussanak a szivárvány végéig, először is át kell kelni a taván. Aztán keresztül kell menni a piros Kurvának! és onnan már könnyen észrevenni, hol van a szivárvány vége, és ott megtalálják a varázs Csoki fasz. is. Tehát mondjátok meg Dórának. Geci! Kurvának! Szivárvány! Mondjuk el együtt is. Alagút. Szivárvány!